Mondd el. Mehet? Mert A BKV szabályzata tiltja azt, hogy utas úgy közlekedjen, hogy biztonságos fogózkodó pont vagy ülő helyzetben nem kerül. Tehát, hogy... kettős pont. Kettős pont, új sor, új bekezdés. Előtt köt ki a sört. Hogyha esetleg véletlenül a kalauz kéri úgy a jegyet, hogy nem hogy egy biztos ponthoz kötve, illetve kapaszkodva, illetve ülve, te nem tudod, ha véletlenül a táskádban van a iratod, illetve a bérleted, előmutatni. Tehát képtelenség odaadni, hogyha kapaszkodsz félkézzel, vagy előre van elszó, vagy hogy csinálod? Nem működhet rendesen. Képtelenség. Illetve, hát nem képtelenség, csak hogy aki nem akarja, annak nem muszáj. Azunk a Héven című előadásra. Váltáskával nem működik. De... Illetve, hogy teljesen biztos legyél a biztonságos közlekedésben, két kézzel. Akkor tudod, hogy biztonságban utazol, elérkezik a metróra is, mert nincsen ellenőr. Viszont, hogyha hangosan köszönsz, hogy jó napot kívánok, hogy elengedni. Mennek hozzád szólni. Van bérlet. Viszont